meg. Sziasztok, srácok! A mai videó az első videó. És akkor most többiekkel játszok. Srácok! Joinoltok? Gondoltam, bazd meg. Tudom, de... Oké. Bogár van! Gyere már előre, tudja, hogy... Bogárak voltak a hülye monitoromon, he? Tudom, hogy fog biztos vele? Már meghaltam. Most csinálod a próba videódat? Mi? Csinálod a próba videódat? Igen, próba videót csinálok. Vagy a 6-7-es levelem is minden szétlagol. Várjál, srácok! Várjatok egy másodpercre. Mikor? Oké, halkabbra veszem. Oké. Megy tovább a videó.